Nem, hát tényleg ki vagyok akadva, tehát hát borzasztó. Most képzeld el, tehát megnézek egy ilyen filmet, és tudom, hogy ebből nincs több. És most hallottam egy ilyen adatot, hogy az emlősöknek 4%, tehát az összes emlős tömegét, hogyha lemérjük, akik ma a Földön élnek, annak 4%-a, aki vadon él. Hát az mennyi már? Az nagyon kevés. Semmi. És ebben benne vannak az elefántok, akiket védünk 1000 éve. Hát mit tudom én, 50 éve mióta az elefántcsontot. Tehát, hogy borza, és az összes többi, 96% az vagy ember, vagy az ember által tárolt, illetve hát termesztett, vagy tenyésztett állat. Madaraknál ugyanez 30, mert abban ugye nincs benne az ember, de hát, vagy 40, most már nem is emlékszem pontosan, de hát mind a kettő rettenetesen alacsony szám. Hát szóval ezt egyszerűen nem lehet, hogy nem tudsz hova elmenni. Tehát én, mint biológus, meg aki szereti a környezet, nem tudok már hova menni, ahol lehet egy ilyet fényképezni, ahol van még. Hát arról nem beszélve egyébként akartam mondani, mikor mondtad, hogy miért nem megy ki a tóra, akartam mondani, hogy azért itt elég durván privatizálták az ország különböző területet. Na igen, ezt akartam mondani, hogy nekünk ugye volt ez az örökségünk. Igen. Akár most a Fertő-tó. Hát azt eszembe jut, az egyszerűen borzalmas. Pedig most ugye aktuális témákról azért hát aktuális, de hogy megmaradt egy csomó olyan területünk, ami hál' Istennek, mivel nem kezdtünk el iparosodni, és nem volt mindenkinek 3 autója, ezért megmaradtak ezek a területek. Hát nálunk most az első volt, hogy én vidéken éltem, az első volt, amit már gyerekkoromban megláthattam, vagy hát egész fiatal koromban megtapasztaltam ebből az egészből, amit mondasz, hogy mi szerettünk így a tóra ki. Minden tó állami tulajdon volt, tehát oda mentél, teljesen természetes volt. Majd, ahogy vége volt az idézőjelbe téve átkosnak, abban a pillanatban kérlek szépen privatizálták ezeket, és amikor már kimentél, azzal találkoztál, hogy hatalmas táblák kint voltak mindenhol, hogy magántőlet, az összes létező tavon, ami a környéken volt, sőt, ugye erdősáv is ki volt jelölve, hogy oda sem, mert az is magántőlet, az erdő hozzá tartozik, mindegy. És akkor megtudtuk, utána kérdeztünk, hogy ki vette meg, mi vette meg, és az erdőt, erdőt, tavakat, mindent privatizáltak azonnal. No, szóval első lépések között, úgyhogy én is első kézből hát ezért van ez a bizonyos civil kurázsi. Ez Bükk, amiről beszélek, én ott éltem, igen. Mármint, hogy a Vas megyei Bükk? A nagy Bükk. A Bükk. Hegység. Ja, hogy a hegység, jó. Igen. Mert van egy Vas megyei Bükk. Ja, nem a település neve, hanem a Bükk. A Bükk. Tehát az északi középhegység. Úgy, ahogy van. Úgy, ahogy van, gyakorlatilag privatizálva lett az egész pillanatok alatt. Ahogy lehetőség volt. Hát nem szabadott volna hagyni. Bár most a Fertő-tónál ott nem hagyják, aztán ott sem nagyon sok mindent tudnak elérni. Hát látom, hogy igen, mi történik. De eddig ez nem volt, tehát, hogy... Jó, ez mindegy. Az a helyzet, aktuálpolitikában nem mennék bele, de hát... aktuálpolitika meg aktuális témáról azért nehéz, mert ki tudja, mikor nézik ezt a műsort, és igazából ezek az információk már nem nagyon. Viszont, ami az akkumulátorra még visszautalnék, mert ott akartam valamit mondani, csak nagyon-nagyon sok olyan dolog van, amiről nem tudunk. Környezetvédők sem egyébként. Itt majd a film kapcsán is majd mondok egyet, ami a talajról szólt, ugye, az, amit ajánlottál egy filmet, majd mindjárt rá fogunk térni. Engem, amikor készültem erre a beszélgetésre, engem sokszerűen ért például az a felismerés, hogy több nagy cég már 2003-ban, az első ilyen kifejlesztés 2003-ban volt, hogy feltalálta, és elkészítette konkrétan a működő, teljesen szerves alapú elektromos akkumulátort, ugye? Elektromos. Jó, de akkumulátort. Jó? Tehát és akkor, hogy most mi van? Tehát ugye az van, hogy 2023 van. Hogy igen. Tehát, én úgy tudom. Hogy értsük, mi a probléma. És hogy miért nem jutunk el akkor ide, hogy akkor most ezt használjuk? Lehet, hogy volt technológiai bibi, de hát nem lehetett volna azt így... Hát ezt beszélem, hogy a technológiai bibiket valami miatt nem azzal foglalkozunk, amivel kéne, hanem más technológiai bibikkel, ami az érdekünket szolgálja, azzal foglalkozik. Illetve ami a rövid távú, hogy pontos legyek, mert hogy ez is az érdekünk. Persze, gyorsan ez a hosszú távú érdekünk lenne, de az nem érdekes, mert hát nem látunk
unokáink megoldják, mindig ez a felkiáltás, hogy ez nem a mi dolgunk, majd törődjenek vele az unokáink, vagy a gyerekeink. Az borzasztó. Hát jó, csak mert ők átvesznek valamit, mint ahogy mi is átvettünk valamit, azzal már nagyon nehéz utána. Azt hallottam így a szerves aksikról, hogy ez nem, mikor is mondtad, 2001-ben? 2003. 3-ban, hanem már 90-es években fedezték föl. Valaki ezt mondta nekem. Kellemetlen. És úgy, hogy azóta nem kezdünk vele semmi? Hát azért, mert ugye, hogy nincs benne fém, és nem lehet kimutatni a repülőgépeken. Hogy valószínűleg, tehát ők akkoriban elég okos fiatalok voltak, amikor ezt hallották, hogy, és ugye akkoriban, hát azért a terrorveszély elég nagy volt, most is, tehát a repülőkön, és emiatt aztán nem akarták, tehát érdekeket sértett, hogy elkezdjék ezt forgalomba hozni. Azt meg, hogy szerves, tehát próbáltam utána nézni, hogy ez hogy működik ez az aksi, amiről beszéltél, kémiailag, de nem sikerült. Tehát sehol nem találok róla semmi olyat. Lehet, hogy... Két nagy cég is Igen, de nincs konkrétan leírva, hogy működik. Nyilván nem írják le, mert akkor bárki megcsinálhatja, de hogy legalább valami körülbelül, de semmi. Annyit találtam, hogy sóoldatban van valami polimer, tehát hogy ennyit. Most a polimerek azok egy viszonylag tágcsoport. És az, hogy szerves, az sem azt jelenti, hogy most ez milyen szuper, mert a kőolaj is szerves anyag, csak mondom, de azért nem innám meg. Tehát, hogy, és rengeteg, tehát hogy pont a szerves anyagok között rengeteg mérgező van. Nem lenne mindegy. Hát a lebomlás, de hogy amíg az lebomlik. Igen, de a benzol is szerves anyag, és hát az is a természetből van. De nem igazán. Megissza, azt visszaadja a természetnek. Na, szóval kémiailag, ami szerves anyag, azok között nagyon-nagyon-nagyon sok mérgező anyag van. Úgyhogy az engem nem nyugtat meg, hogy szerves. Azt kéne tudnom, hogy az konkrétan mi. Tehát amit kiváltana, annál csak jobb lenne, nem? Tehát hát nem tudom, miután nem tudom, hogy mi van benne, ezért nem tudom, hogy jobb lenne. Hát nyilván a mostani kobalt meg litium miatt jobb lenne, mert persze. Kevés van belőle, rossz helyen bányászunk, gorillák, gorillák is, Istenem. Na mindegy, de hogy meg azt hiszem, hogy Kínában van. Úgy látszik, csupa elkeserítő dologról hát, nem lehet nem elkeserítő. Persze, tehát nem elkeserítő. És akkor Kínára megint vissza. Igen, és megint vissza. Jó. Na mindegy. Igen, mondjad. Igen, és hát a banán meg annyira nem érdekel, mert ez egy mezőgazdasági növény. Tehát, hogy... Hát jó, például én egy ideig ettem, még nem diétáztam, engem érdekelt. Igen, csak azt már úgy kitenyésztették, hogy már nincsenek olyan magjai, amitől újra tudna nőni. Tehát ő olyan, hogy egyszer terem, és akkor leterem, ott vannak a magjai, a következő évben azok kinőnek. Normálisan ilyen egy banán. Amit mit csináltunk belőle, az már egy tök más banán, tehát a vadbanánt sem ennéd meg valószínűleg, mert az nem olyan finom. Meg ilyen picike. Jó, hát most már nem eszek banán, de most ez mindegy. Sajnos. Én eszem finom. Jó, ajánlottál egy filmet, akkor ugye beszéljünk erről. Jó, úgyis úgy vagyunk a mezőgazdaságnál. Ja, most a David Attenborough-t vegyük először. Jó, oké. Miért ajánlottál ezt a filmet? Tulajdonképpen, amit én láttam belőle, ugye újat nem nagyon mondott el benne, igen. hanem inkább összefoglalta az életét. Az 95 vagy 7 éves, vagy valami nagyon idős. Most már nagyon idős, de nem, most nem tudom pontosan, már nem követem. És volt, amikor a filmet elkészített, ez 2020-as azt hiszem a film, tehát 3 évvel ezelőtt, és tulajdonképpen összefoglalta a munkásságát benne. Igen. És én ezt véltem felfedezni benne, hogy ő egy ilyen összefoglalót akart a munkásságáról adni, hogy mindenféle témáról, amivel ő foglalkozott, illetve nyilván környezetvédelmi szemszögből, és ő is kitért a talajra, amit majd a másik filmben fogunk beszélni. Hát nekem az volt benne a lényeg, hogy amíg tehát ő mondjuk élt, hogy akkor ez egy élet a bolygón című filmről van szó, és ez elindul 37-ben, igen, hiszem 37-ben, és ahogy végigmegy az ő életén, hát tehát egy embernek az életén, igen. Aki igaz, hogy 93 éves, de ez ekkor is csak egy embernek az élete, hogyan változott meg folyamatosan, ha emlékszel rá, a népesség 37-ben 2,3 milliárd ember élt a Földön, és akkor még nem volt meg a második világháború. Hát igen, a jólét. Most ugye 8 milliárd. Igen. Ezt veszi végig, igen. A széndioxid mennyiségét a légkörben, az, ahogy változik. Igen. Most ezeket én fölírtam direkt azért, hogy elmondjam. A széndioxid 280 volt 37-ben, ez a ppm-ben mérték, most 415.
A vadvilágnak... Ez mekkora nagyságrendileg, mekkora változás azon kívül, hogy... Óriási. Hogy látjuk, hogy mit duplája, majdnem a duplája. De hogy ez egy nagy léptékű, ez egy nagyon nagy léptékű, nagy ugrás. Igen. És a vadvilágnak hát a területre, tehát hogy hol van még vadvilág, az 35-ben 66% volt, most 35. Tehát a Földnek a területének, igen, gondolom csak a szárazföld. És akkor még az óceánok mérgezését még nem vettük bele, és ez nem is olyan rossz arány különben ahhoz képest, ami a széndioxid, meg a többi. Igen. Meg az állatoknak És ami még nagyon érdekes a filmben, aki megnézi esetleg, hogy a Csernobil, ugye 86-ban történt ott a nagy baleset, hogy azt onnan is van egy filmrészlet, oda is kimentek forgatni, hogy ott mi történt azóta. Ugye odan kivonult az ember 86-ba, és hogy azóta mi történt. Most már megjelentek a farkasok is. Tehát az azt jelenti, hogyha megjelenik a területen a csúcsragadozó, akkor ő már, hát ezt úgy hívjuk, hogy szukcesszió, tehát hogy így teljesen megjelent a legnagyobb diverzitást, a fajgazdagságot legjobban mutató terület lett. Csernobil, ez nagyon sokat mutat nekünk abból, hogy mi lesz akkor, hogyha itt az emberiség tényleg magát fogja kiírtani. Tegyük hozzá, hogy már most visszaköltöztek Pripyat, és tehát a Csernobil környékére már visszaköltöztek hát emberek. Azóta már, most már, szuper, akkor farkasoknak lennie kell. Nyilván ők egy kicsit, tehát ők egy kicsit keményebb emberek, vagy hogy mondjam, szóval ők egy kis sugárzástól nem ijednek meg nyilvánvalóan. Hát, de állítólag már olyan a mérték. Most már olyan, valószínűleg meg a stábot se engedik be szkafander nélkül. Igen, hogyha valaki ezt mondjuk már hallott, akkor jó hallotta. Jó, de hogy ugye magát a várost is lehet látni, ahogy visszaveszi a természet, hogy ez fog történni, csak én amiatt aggódom, tehát hogy én igazából, és ezt minden környezetvédő elmondja, hogy nem gond, tehát igazából most tényleg aki igazán látja ezeket a dolgokat, és mondjuk, hát vagy dühös, vagy rezignált, azon mindenki azt mondja, hogy itt a természet túl fog élni. Tehát itt nem az a kérdés, hanem az a kérdés, hogy velünk vagy nélkülünk. Igen. És Csernobilban az látszik, hogy mi történik nélkülünk. Én attól félek, mert hogy most tényleg valószínűleg én már nem fogom megérni, tehát hogy az én bőrömre már nem megy. Nyilván vannak lemenőim, akiket szeretnék, hogyha jól élnének, és szeretném, hogyha olyan életet élnének, amit érdemes, nem amit ilyen apokaliptikus filmekben képzeltek az amerikai filmesek, mert azt szerintem nem érdemes élni azt az életet. Én azt gondolom, hogy egy olyan életet érdemes élni, ami természettel összhangban van. Na mindegy, de hogy én attól félek, hogy nem lesz már honnan farkas bejöjjön egy ilyen területre. Tehát, hogyha az egész bolygót kipusztítjuk, akkor nincs, attól félek, hogy nem lesz már honnan ezeket a fajokat nem tudjuk pótolni, vagy nem tudja a természet pótolni már, mert hogy írmagja sem marad, mint ahogy a termesztett banánfajnak. Tehát, hogy ha mindenhol kiírtjuk a farkasokat, nem jönnek vissza, mint ahogy nem jön vissza a dodó, nem jön vissza az erszényes ördög. Igen, azt hiszem. Szóval akiket kiírtottunk, már ők nem fognak visszajönni. Hát igen. És félek, hogy így marad. Na mindegy. Szóval, de az érdekes, hogy amit kérdeztél, hogy az Attenborough film kapcsán, hogy mennyire más. És például ott van az Avatar, ami nekem tökéletesen erről szól. És egy világhírű film, és én azt gondoltam, hogy ezt megnézik az emberek, és így megvilágosodnak. Nem, mert ettől sokkal felszínesebbek az emberek. És ez jött le nekem, hogy, ők jobban hogy a pif-puff a lényeg, meg a szerelmi történet, igen, és semmi más. Tehát, hogy amiről az egész film nekem szól, az nem jó, mert azon gondolkodni kell. 98%-nak nem jön le. Nem, mert és ez a gondolkodás is, és ez tényleg amit te mondtál, hogy azok, tehát hogy annyira irányíthatóak. Tehát amíg a reklámok mennek a tévékbe, és ekkora számba, és az a lényeg, hogy piros legyen a körmöm, vagy meg, hogy meglegyen a legújabb iPhone, meg, hogy meglegyen a legújabb. Hát most te a férfiak nézőpontjából, én nem, ez nők is. Ugyanúgy nők, férfiak. Itt szerintem a nemek aránya teljesen. Igen, de a nőknek az fontosabb, hogy milyen színű legyen a kör. Mi a trendi? Divat. Igen. Jó, nem mindegyiknek. Tehát, hogy amíg ebben vagyunk,
És erről volt egy nagyon jó rajzfilm, ülsz a tévé, ez az életed, ülsz a tévé előtt, nézed a reklámokat. Mondjuk az enyém pont nem. Meg mert hála az égnek, én azt vettem észre, hogy egyre több ember nem. Egyre több ember rájön, hogy semmi értelme a tévét nézni. Jó, mondjuk a közösségi média, az internet azért az sokat megváltoztatott. Tehát igen. Sok igen, az sokat. nézői kultúrát. Igen, de amíg az nem volt, nem volt, addig ültünk, és hát sajnos az idősebbek meg... Igen. Sőt, hát nem is olyan nagyon idősek. Igen, nem váltanak. Tehát de jó, mondjuk, ha váltanának is, tehát azért lássuk, hogy a nagy többség itt is a hülyeséget nézi. Tehát azért a közösségi médiára gondolok. Vagy azért nézzük meg, hogy a buta videók tetszenek ott is azért a nagy többségnek. Igen. Szóval az a baj, tehát amíg az emberiség ilyen minőségű, én azt gondolom, hogy addig nem nagyon lesz. Hát ezért mondtam neked azt, hogy a legfontosabb lenne az oktatás. És hát a gyerekek oktatása. Hát csak ezt rombolják le leginkább mindenhol, nem csak Magyarországon, mindenhol azt látjuk, hogy egyre inkább a befolyásolható ember az értékes ember, mert az könnyen lehet irányítani, igen. És ugye sajnos, ha ez a cél, akkor ezt el is fogják érni sajnos. Nagyon könnyű elérni. Az ember is a könnyebb ellenállás irányába folyik. Nyilván tanulni az nem jó, mert az minek? Értelmetlen. Meg hát nézd meg, hogy diplomával mit csinálnak emberek, újságot oldanak, meg stb. Egyébként pont ez volt a régi előző korszakban is. Én azt vettem észre, és akkor nézd meg, hogy akkor azt mondják a srácok, hogy hát akkor minek tanuljak. Hát is igaz, igen. És akkor srácok meg bekerülnek olyan helyekre, akiknek mondjuk nem csak diplomájuk nincs, de mondjuk tehát szakmájuk sincs, és egy csomó fiatal srác azt mondja, hogy minek a szakma. Minek a szakma. Majd megélek, mert hogy YouTube videózásból, vagy akármi. Tehát teljesen átalakul a világ teljesen ezen a téren. Tehát nem érték a tudás egyáltalán, nem érték az, hogy nem becsüljük a szakmákat, a hozzáértést egyáltalán nem becsüljük. Jó, de ez se fenntartható, Zsolt, tehát most lehet, hogy van egy ilyen löket, de azért hosszú távon. Most hullámmegy van, lehet, hogy hullámmegy is lesz valamikor, csak hát ezek 100 évek. Tehát több ember ölt, még ez változik. Mondjuk én inkább 10 éveket mondanék, de lehet, hogy optimista vagyok. Ez majd, de jó, hát ez mindig egy másik téma. Nem tudom, mi van a világban, nálunk tényleg ez van, de én azért abba bízom, hogy a világban nem ez van. Nagyon sokat tájékozódok erről, és nem látom azt, hogy amit lenne, az mindig én is ki szoktam emelni azért azt, hogy amiről beszélek, az ugye jellemzően Magyarországon, hogy itt élek, tehát ahol élsz, azt ismered a legjobban nyilván. Nem éltem máshol egy percig sem. De illetve hát ez nem igaz, hogy egy percig sem, mert értem, de az nem élet, hanem az, hogy ott mész és ott laksz 2 hétig, az nem ugyanaz. Az nem. Szóval a lényeg az, hogy azért az irány, a trendek, azokat átveszik az emberek teljesen mindegy. Ugye Amerika majmolást, hogy más nem mondjak, ugye ez már egy nagyon régi jelenség Magyarországon, és átveszik ezeket a trendeket. Tehát úgy kell gondolkodni, hogy ott gondolkodnak, mert az menő, mert az jó, fiatalok számára ez megmarad. Jó, de meg tudjuk nekik magyarázni, hogy nincs ilyen, hogy menő. Tehát, hogy nem ez az érték, hogy menő. Hát, de nem tudod, mert erről szól az egész közösségi média, hogy a menőségről szól. Tehát nézd meg, hogy értelmes például, akik videóznak, YouTube videósok, hát nagyon kevés van, aki értelmes témát csinál, mert az nem hoz látogatottságot. Ja. Az nem ér. Azt látja, hogy az a jó, az a menő, amikor hülyeséget beszél, meg mert azt szeretik, meg majomkodik, meg bohóckodik, mert arra van nézettség. És ami nézet, az a jó, kész. Tehát a lájkokban mérik a népszerűséget, igen, meg a feliratkozók számában. Sajnos. Nem az értelmes tartalomban. Jó, most nem említsük egy-két ilyen kiemelkedőt, mint mondjuk a Friderikus podcast, mert ő neki a nevére jönnek az emberek, már letett valamit az asztalra évtizedekig, ő neki arra jönnek a látogatók, mert tudják, hogy mire számíthatnak tőle, és ugye ő de komoly témákat bont. Ezért mondom, tehát, hogy őt ne számítsuk. És akkor őt miért hallgatják meg? És miért nem helyette a abszolút a személyre az, hogy a neve miatt mennek oda, azt értem. Figyelj, de hogy miért maradnak ott? Figyelj, ez például egy induló csatorna itt. Hogyha most tudnék neked olyan neveket mondani, szándékosan most nem említek olyan neveket, hajszál pontosan tudom, hogy kiket kell ahhoz meghívni, hogy 10 000 feliratkozó táborom legyen itt heteken belül. Ezt egyébként mindenki tudja, akinek kicsit van esze és videózásba belefog, de nem ez a célom. Tehát ennek nem az a cél ennek a csatornának. Én ezt nem nagyon értem. Tehát, a nevekre jönnek, az emberre jönnek, mindegy a téma, nem érdekli őket. Ha nem tudom, a bugyijáról beszél, hogy milyen színű, az se érdekli, nem mindegy, teljesen mindegy, érdektelen butaságot beszél az ember, nem számít, csak mert ismerem a tévéből az arcát, és kész. És jaj, őt nagyon szeretem, ez megy.
De én ezt a részét nem értem. Tehát, hogy én nem szoktam tévézni, vagyis hát, hogy egyáltalán nincs tévém, és most haza kellett utaznom a családomhoz, ahol viszont volt tévé, és ott ültem szolidaritásból, és hát néztük ezeket a rettenetet, és igazából senki sem néztem, csak ment. Háttérbe, persze. És hogy ezek az emberek, akik ott benne vannak a tévébe, és akkor valamit ott csinálnak ilyen vad környezetben, hát de valami iszonyat unalmas volt. Egyrészt az emberek is érdektelenek voltak, másrészt meg már úgy érdektelenek, hogy mondjam, nyilván érdekes emberek, mert valamennyire mindenki érdekes, de hogy belekényszerítették őket egy olyan szituációba, és rengeteg pénzért, és ebből műsort csinálnak, és én azon csinálok, hogy ezt kinézi. Tehát, hogy ez 10 perc után valami dögunalmas. Nagyon sokan nézik, irdatlan nézettségük de van. Pont ilyen emberek vesznek engem nap mint nap körül. De azt írnak, hogy az emberek miatt megalázó szituációkban hajszolják ezeket az embereket, tehát ott be kell ugrani medencébe, mit tudom, hogy beleesnek, meg mit tudom, meg egymást lögdösik, meg nem tudom, és meg biztatják is rá őket, és sok pénzért megcsinálják. És ezek ismert arcok. Ezeket ismerik az emberek máshonnan. Valószínűleg nekem az a gondom vele, hogy ezek nem voltak ismert arcok, egyik se. Tudom, kikről beszélsz, meg tudom, melyik műsorokról beszélsz, több is van már ilyen. Ezek mind ismert arcok egyébként. Igen? Vagy celebek, tehát a celebvilágból ismertek, akik érthető, hogy számodra én ezt az nem. egész celebi jellegséget nem értem. Tehát, hogy tehát az átkosban a tévébe többnyire olyan emberek kerültek be, akik, hát hogy mondjam, egy kicsit... Teljesítmény alapján. Igen. Persze. Hát meg egy kicsit úgy értelem alapján is, tehát hogy azért ott nem voltak olyan nagyon... Hát ezt mondom neked, hogy a hülyeség nem annyira okos emberek. Igen, és azt néztük, tehát és mindenki azt nézte, az utolsó gyári munkás is. Persze. Tehát egy vitrait meg egy ilyeneket. Na, de ha belegondolsz az ember, most abba gondolj bele, én csak azért mondom most ezt így neked, mert én már ezen rengeteget gondolkodtam, mint olyan ember, aki egyébként médiás is, meg ebbe a világba mozog. Tehát nekem ez az életem. Mind az informatika, mind a média. És hogy mi ennek a jelenségnek az oka? Az emberek, az átlag ember mit csinál? Elmegy, le tudja 8 órát, ami általában 10-12 órával jár, mert oda kell utazni, meg vissza kell utazni. Na, le tudja 8 óra munkáját, amit a pokolba kíván, mert úgy utálja, mint a nem tudom hát, ez is baj. Nyilván a nagy többség. Hát de most mit tudsz csinálni? Egy börtön, ha belegondolsz. Ez hát egy ezt rabszolgaság. Próbálom magyarázni. Megnézi a tévében, hogy mit kell megvenni azon a pénzén, amit ő 8 órába rabszolgaként művel, és elmegy a plázába, és megveszi. És utána hazamegy, megint megnézi a tévébe, hogy mit kell venni, aztán elmegy dolgozni, és egy ilyen körforgás az egész élete. Hazajön a munkából, kiveszi a sört a hűtőből, azt, hogy megmelegíti az ebédet, most egy pasit mondok, lerogynak a tévé elé, érted? Jó esetben van valami az asszony, aztán alvás, kész. És másnap indul az egész hajnalba előről. Ez az egész egy nevetséges, borzasztó, ez nem élet, igen. Ez borzasztó. Na, és akkor a tévé az neki annyi, hogy ő abba szórakozni akar abba az 1 órában, ami van, mert egyébként már nyomja az állam, és már alszik, mert annyit dolgozott. És most mi van? És észre se vette, hogy azért kell neki annyit dolgozni, hogy azt a sok minden szart, amit igen. A tévében lát, megvegye, abszolút. És azt hiszi, hogy majd attól lesz boldog. Igen. És majd az asszony attól fogja őt boldoggá tenni. Hogy... De nem így van. Persze. No, így van. Vissza a környezetvédelemhez. De ez az. Tehát az, hogy a fogyasztói társadalom, tehát a fogyasztási szokásait, minden környezetvédelem, tehát nem tudunk olyan témáról beszélni, ami nem környezetvédelem, Zsolt, úgyhogy próbálkozhat, de nem. Tehát, hogy a fogyasztói szokások nagyon fontosak, és lehet, hogy nem kell tudni annak a gyereknek, hogy a mitokondriumban milyen biokémiai folyamatok játszódnak le, hanem elég csak mondjuk egyetemen megértenie, de azt mondjuk lehet, hogy meg kéne neki, vagy meg tudnám neki tanítani, és az összesnek középiskolában, hogy mennyire befolyásolják őt a médiából, mennyire fog a pénzével szavazni, hogy mit vesz meg, hogy mennyiért veszi meg, hogy hol veszi meg, és hogy ne hagyja magát befolyásolni, azt meg nagyon. És hogy vegye észre ezt a csapdát, amibe belekerül, és hogyha nagyon sok ilyen ember lenne, és nagyon sok, és egyre több van, azért azt látom, akkor az fölér, előbb-utóbb fölér. Mert hát én most a szűkebb környezetemben érzem, nyilván kicsit bolondok, akik kiköltöznek egy szigetre Budapestről, de elég sokan vagyunk, és ott vásárolnak a termelői piacon, próbálnak minél több dolgot helyben megvenni, és olyanok költöztek ki, és olyanok kezdtek el gazdálkodni, akiknek itt diplomájuk volt.
És nagyon sok ilyen ember van, hogy most már egyre több. És biotermesztésben, tehát hogy nem mezőgazdasági kiszórom a mérget, aztán majd jó lesz dolog, hanem abszolút. A David Attenborough film mellett ajánlotta egy másik filmet is, ez a Becsüld meg a Földet című film. Ez tulajdonképpen egészen végig azt taglalja, hogy ugye kizsákmányoljuk a földben lévő ásványanyagokat, stb. Ezekkel a termesztett növényeinkkel, tehát a gabonával jellemzően. Leginkább erről van szó, és a különböző biológiai folyamatok, amik hasznosak lennek, meg amik természetesek lennek, azok a földben így nem tudnak végbe menni, és így aztán ez a természetre mindenképpen káros hatással van, és a vadon élő, nem vadon élő, a vadnövényzet, hogy kell ezt jól mondani, nem tudom. Hát a vadnövényzet, tehát a természetes növényzet, az nem tud így fejlődni, és ezek a területek, ezek gyakorlatilag elhalnak, kihalnak itt a talajba gyakorlatilag, amiket úgy kizsákmányolunk. Na most ezzel kapcsolatban azért lenne egy-két meglátásom, mert gondolom érdekel is, mert mondtad, hogy az előbb is kérdezted a véleményem, vagy nem tudom. Dehogy érdekel. Jó, oké, hát akkor menjünk haza. Szóval a lényeg az, hogy ugye azért a film nem vesz sok szempontot figyelembe. Nyilván ez egy segélykiáltás, meg nyilvánvalóan nagyon erősen fel akart érni valamit. Igen. Nyilván azért van benne ez az ismert színész is, akinek most nem jut eszembe a neve, de mindegy. A lényeg az, hogy ezért nyilván nem mondhatja el, hogy milyen próbálkozások vannak, mondjuk ettől még elmondhatta volna, csak ebbe az időintervallumban, amit rászántak a filmre, ennyi fért bele. Jó, ez most ilyen kis médiás hülyeség a részemről. Igen. De azért azt vegyük figyelembe, hogy ugye vannak próbálkozások, amik már egész a régmúltig nyúlnak vissza. Ez már az ókorban volt talán ez a milyen gazdálkodásnak, amikor pihentetik a földet. Ugaron hagyják egy ideig. És igen, akkor háromnyomásos gazdálkodás. Így van, háromnyomásos, igen, és akkor ez még a földrajz, azért az általános még iskola, a történelem. még az maradt meg nálam a általános nekem is az általános iskola. Ugye? És akkor tehát, hogy azért már ez akkor egy ismert volt. Igen, azt gondolom, hogy azért ez mai napig azért, itt ugye egy amerikai példát hoznak ők föl, ahol ezt nem így csinálják, és borzasztó rosszul csinálják a gazdák, és ez okozza a problémát. Igen. Tehát alapvetően nem a gazdálkodás okozza, hanem az, hogy rosszul csinálják, igen. Mert nem értik a földnek ezeket a folyamatait, nem értik. És ők olcsón akarnak szintén minél több pénzt. Amiről beszéltem, hogy ez gyakorlatilag egy óriási probléma. Olcsón minél több pénzt akarnak kihozni a történetből, de ezen túlmegyek, ebből sokkal újabb dolgok is vannak, újabb sztorik, újabb próbálkozások, illetve működő dolgok, ez nem próbálkozások, például ilyen az akvapónia. Nem tudom, erről mit tudsz. Semmit. Ez gyakorlatilag a vízen való gazdálkodás. Egyáltalán nincs föld. De akkor tudok, csak nem egyáltalán tudom, nincs föld. Tehát ezt jellemzően ilyen sátrakban csinálják. Ez egy zárt rendszer, teljesen zárt rendszer. Kívülről sem jön be semmi, hanem egy teljesen zárt rendszer. És akkor az történik, hogy csak ilyen agyaggolyók vannak, tehát nincs föld. A növény azon terem, és vízen. Tehát vízben úszik az egész történet, és az ásványanyagokat a vízből veszik ki. És az ásványanyagokat például az akvapónia esetében ott halak biztosítják, belekakil a hal a vízbe, halat, hogy mivel etetik, azt ne kérdez, mert az már ugye igen. Belekakil a vízbe, az adja az ásványanyag tartalmát, és a növényeket ezt táplálja. És ez rohadt jól működik. Na most, hogy ez mennyire működik nagyon nagy méretekben, ugye nem működik nagyon nagy méretekben, ugye rengeteg hal kéne, meg minden, meg azért ezeknek a halaknak az élete nem túl jó, mert ugye csak egy kádban vannak, tehát nem úszhatnak szabadon, meg stb. Igen. És ezért ennek az egyszerűsített változatát, aminek most nem fog eszembe jutni a neve, használják a termésbe, tehát például a salátákat, az ipari termesztés az így működik, hogy például a salátákat, azokat ilyen hatalmas, óriási nagy vízágyakon termesztik, ezért nincs íze egyébként a salátának, mert ezeket a vizeket műtrágyázzák. És ugye ez a műtrágya adja ugye a ásványanyag tartalmát. A víznek ezáltal ezt tudja hasznosítani a műtrágya, vagy a saláta, ami nem ugyanaz, mint amit a földből tudna. Nem. De akkor is földkímélő. Ez a megoldás. Tehát azért van. Tehát van. Ezeket azért mondjuk nem baj, ha ismerik az emberek, szerintem, hogy vannak rá próbálkozások, van rá lehetőség, van rá megoldás, és ezek olyan érdekes megoldások, amik akár érdekelhetnek embereket, akikből később ezzel, vagy fiatalokat, akikből később ezzel foglalkozó akár mérnök lesz, mert hiszen például ez engem is nagyon megfogott, például az akvapónia. Ez annyira érdekesnek tartottam, hogy ilyen van,
hogy még elkezdtem volna vele kicsibe foglalkozni, azon gondolkodtam, hogy a családjázom össze, akkor milyen jó. Hát tarts egy akváriumot, amiben nincsen se... Nem, hát akvárium gyerekkorom óta, én nagy akvarista vagyok. Ja. Hát pont ezért érdekelt nagyon, hogy úristen, erre lehet használni, és akkor mennyire jó ez, hogy ez így működik. Ugye ezek nagyon nehezen fenntartható rendszerek, iszonyatosan érteni kell hozzájuk, nagyon sok kísérletezéssel járnak, és nem hiába dokumentálod, tehát nincs receptje. Tehát ami működik itt, az nem fog máshol működni. Aha. Mindent ki kell kísérletezni, ez óriási mindennel jár. Költségekkel, meg stb. Tehát nagyban azért nem működik az akvapónia, de az egyébként a műtrágyazott vizes megoldás, azt a salátát eszed. Nem termesztenek már földbe salátát így. Nem termesztek magamnak. De jó, bocsánat, te nem azt teszed, de azért néha szoktam, mert nem. Tehát amit boltba veszel, az fixen az, de egyébként nagy termelőtől származó piaci ugyanez, azért olyan ízetlenek, meg azért nem olyanok, mint a régi földben termesztett. De egyébként paradicsom, amit tudok, hogy már nem olyan módszerrel termesztik, azok is tökéletesen ízetlenek. Tehát ez az íz rovására megy, de viszont kiímélik vele a talajt már, tehát ezzel termőterületeket lehet megspórolni. Hát én nem tudom, hogy ezt mióta csinálják, de... Nem, ez új, ez nem régóta. Azért mondom, hogy... 10 éve, 20 éve, nem egy... Ja, hogy ez a nem rég? Azért az már elég rég akkor. Hát ez nem olyan, mint az ugaronhagyás, például a 3 nyomásos, ami már több ezer évre, mint talán az ókor. Ja, hát nem több ezer év, az összehasonlítva, ez egy nagyon új módszer, és mondom, kiforratlan. De a paradicsom már nagyon régóta ízetlen, nem tudom, föltűnt-e. Tudom, nagyon régóta. De különben... tudom, ez érdekes, amikor az átkos bementek Amerikába, ugyanezt mondták. Tehát akkor akik kimentek, hogy ott ízetlen minden. Aha. A paradicsomtól kezdve minden ízetlen. És azt itt el sem tudtuk képzelni, mert akkor itt még ízes dolgokat tettünk. Igen. Ízes növényeket. Hát nem tudom, hogy az átkosban hogy volt a mezőgazdaság, de tartok tőle, hogy azt is átvettük. Igen, egészen biztos. A nagyüzemit, és azért lett ízetlen, és hát most akkor... Hát ezt mondtam neked, hogy ez nagyon sokan tényező van, ami tök mindegy ideológiától független meg minden, hogy most itt éppen mi volt kommunizmus, vagy nem kommunizmus. Muszáj volt úgy csinálni, mert az működött a gazdaságban globálisan. Vagyunk. Az a baj, hogy az ízetlenséggel, ugye nem az ízetlenség a baj, mert az ember megeszi, hanem hogy az azért ízetlen, mert csomó minden hiányzik belőle, ami nekünk kellene. Tehát, hogy például a béres csepp is ezért lett. Igen, mert hogy ezek az ásványi, ezeket a fémionokat igazából pótol, ami eleve benne lenne a földbe. Így meg aztán most nem tudjuk, mi hiányzik belőlünk, meg hogy miért van ennyi betegség. Igen. Tehát amikor azt mondják, hogy a paradicsom azért egészséges, mert arra már régóta legyintek, hogy az nem az a paradicsombarátom, az még az, amit te annak ki gondoltál régen, persze. Én nekiálltam otthon kertészkedni, de sose értettem ilyen nagy kertészeket, akik jöttek, és hogy és most miért? Hát tök olcsón meg lehetett akkor még venni, hát most hazudtam, ahogy se. A paradicsomot, meg a vöröshagy, és aztán így, és dughagymát, dughagymáznak. És én elkezdtem aztán, de inkább csak azért, mert szeretem a növényeket is ültetni, meg rám jön minden tavasszalám az ültetésével. És most már 3,5 magas ágyásom van, annyira jó, és mindegyik beültete. Nem, mert tényleg ez kikapcsolódás is persze. De nem a kikapcsolódás. Hát néha tegnap ástam egy csomót, egy fájsú derekom, azért ficánkolok itt. Persze, sok minden úgyhogy azért vannak nem olyan jó dolgai, szeretem, ha nő, meg mit tudom én, de aztán rájöttem, hogy nem. Tehát az a paradicsom, amit én megeszek, és az én kertembe terem, hát köze nincs ahhoz, amit a boltba veszek. És nem csak a paradicsom, hanem minden mással így van. Tehát elkezdtem dughagymázni, pedig nem is szeretem az új hagymát, de amikor kivettem a földbe, és én szeretem a dughagymát. És addig ezt én nem tudtam, mert ugye a boltba vettem. A gyerekek nem szeretik a gyümölcsöt, és akkor panaszkodnak. És akkor egyszer volt, hogy elmentünk egy másik országba, és a kislánynak leerőltettem a torkán egy szőlőszemet, amit ő utál, és mondta, hogy ezt szeretem. Szóval, hogy nem, és panaszkodunk, a gyerekek nem esznek gyümölcsöt. Hát ezeket az ízetlen dolgokat én sem enném meg. Jó drágák rá. És az a baj, hogy és így nő fel a gyerek, hogy ezeket eszi, a jó drága szart gyümölcsöt, hogy finom legyek, és akkor nem fog enni többet. És utána abszolút azt fogja hinni, hogy ő nem szereti a gyümölcsöket, és onnantól fogva nem fog úgy táplálkozni, hanem ugye marad a hús, amiben megint nem tudjuk, mi van meg, hogy megint mivel etetik, de a hentesem egész pontosan azt mondta, hogy semmiképp se vegyek pulykát. És remélem azért mondtam, hogy szeret engem. Mert ő tudja, hogy mivel etetik. Tehát, hogy hát ezt hallottam tejjel is, hogy dobozos tejet egyáltalán ne vegyen senki. Jaj, volt bevert dobozos tejet ilyen
hogy nem akarjuk tudni, hogy mi van benne. Igen, azt én is hallottam. Tehát tehénhez nincs köze, tehát sose látott el. Nem tudom, mert nekem viszont van egy boltosztálytársam, aki, én vegyipari technikumban jártam, és ő közben a tejiparba helyezkedett el, és azt mondta, hogy ebből semmi se igaz, nyugodjunk meg. Úgyhogy igen, tehát, hogy ezt nem... Akkor mitől olyan olcsó? Nem meg tudom, amikor felforraljuk, azért nem pont ugyanaz, mint amikor tejet forrunk. Hát nem, próbáltam. Nem tudom, én nem szeretem a tejet. Föltúsítják valamivel nyilván, mert nem tudják olyan olcsón, egyébként szerintem a tejet. Na mindegy, viszont nagyon sok van aztól, mert a gazdák kijöntötték, amikor ugye nagyon lement az ára, vagy mi volt egy időszak, és kijöntötték a csatornába, mert annyira. Tehát, hogy valószínűleg azért sokat termelnek belőle. Na mindegy, de hogy azt akartam ezzel a film kapcsán elmondani neked, hogy ha most bárki vegye a fáradtságot, és menjen ki egy mezőgazdasági területre, majd nyáron, vagy tavasszal, amikor már ott teremnek a dolgok, és nézze meg a talajt. Hát döbbenetes, tehát ebben semmi sincs, tehát az por. És tehát, hogy de semmi, tehát egy normális talajban, hogyha ott van vagy bárhova máshova elmennek, és leásnak, ott, ahol termőtalaj van, akkor óriási a különbség. Tehát giliszták tudjuk, meg egy csomó állat, meg hát nyilván mikroszkoppal nem nézzük meg, de hát azt elképesztő lenne a mikroorganizmusok száma. Tehát egy folyamatos talajélet van. És az a borzasztó, bocsánat, hogy ezt a tudósok is tudják. Tehát az agrármérnökök is tudják, de még mindig nem sikerült, és ez már ezelőtt 10 nem tudom hány éve voltam egy olyan továbbképzésen, ahol erről is szó volt, és már talajtani vagy talajtanszék volt az Agrártudományi Egyetemen, és próbálta egy fiatal tudós ezt bevinni a közt, hogy nem az a jó megoldás, ha kiírtunk a talajból mindent, és aztán bevisszük a műtrágyát. Ez az. Az több minden borzasztó is van a műtrágyába, de egyrészt nem tudjuk az összes tápanyagot pótolni, csak a főbb, mert hogy az nagyon olcsó. Tehát ahol a főbb műtrágyák, ugye nitrogén-foszfort pótoljuk, az nagyon olcsó. Ha már mindent pótlunk, az már nem olyan olcsó. Ha viszont és csak a nagyon olcsóval csináljuk, akkor viszont szórták, mint az eszement. És hát arról is van valami adat, hogy így a vizeinknek a hány százalékát tettük tönkre. De már az óceánokban van, ahol meghaltak a műtrágyáktól az óceánok részletei. Tehát, hogy ott van már a műtrágyának a hatása. Tehát az is egy globális probléma lett, de a másik probléma meg az egészségügyi vonatkozása. És most hát nyilván nem fogok összeesküvés elméleteket gyártani, de hát azért borzasztó az egészségi állapota az emberiségnek. És, hát biztos vagyok benne, hogy köze van a dologhoz. Nagyon sok köze van. Már régóta hallottuk, hogy gyerekkorunktól halljuk, hogy az vagy, amit megeszel, és ez azért nem egy vicc. Igen. És hát az, hogy a hiányok, tehát ami tápanyag nincsen benne, vagy nyomelem nincsen benne, meg ami meg benne van, aminek nem kéne. Nekem az volt a megdöbbentő, egyszer egy srác mesélte, hogy ő allergiás a mézre. És soha nem eszik, mert rögtön, ahogy eszik, kiütés és kórház. Én is. És akkor egyszer evett, mondták neki, hogy ezt teljesen bioméz ebből egyen, és akkor abból evett, és nem lett semmi baja. És akkor rájött, hogy a mezőgazdasági növényekből származó mézre allergiás csak. Meg mindenféle egyéb virágmézre, csak az akácmézre nem. Ez egy érdekesség. De én tényleg, tehát én ha próbálom újra, akkor újra majdnem megfulladok. És az akácmézre nem kiütés, nekem a fulladás. Neked hát az még jobb, szuper. De nem volt, ez csak egyszer csak jött. És milyen virág? Ami mindenfajta virág. A vegyes virágmézre, igen, az akácmézre. Akkor lehet, hogy neked jó, is nem tudom a többi filét, ami egy adott virágból van, azt nem próbáltam, de a vegyesre arra biztos. Nem, de tudod, van repce, meg napraforgó, ami eleve gazdasági növény. Aha. Tehát ott abban a növényben azok tele vannak rovarírtószerekkel. Ez nem, ez házi szomszédunk attól még, de ők elviszik a méheket a repceföldre, meg a napraforgó földre, meg a többi. 40 vagy 30 éve, gyerek voltam egész. A rovarölők akkor is voltak. Jó. Muszáj, mert ugye, ha elültetünk egy területre irgalmatlan mennyiségű napraforgót, akkor arra fognak jönni azok az állatok, amik a napraforgót eszik irgalmatlan mennyiségben. Tehát őket ki kell írtani. Most senki ne gondolja azt, ez az a boltban is nagyon, hogy van olyan kémiai szer, ami bio lenne, de nem öl állatot. Illetve de állatot öl. Tehát olyan nincs. Tehát ami megöl akár gombát, akár állatot, akár növényt, most itt a gyomírtókra gondolok, az biztos, hogy nekünk se jó. Tehát ha akkor is, ha rá van írva, hogy bio, attól az még nem az, csak így akarják eladni.
ezek mind mérgek, és ezek nekünk se tesznek. Legfeljebb minket nem ilyen gyorsan ölnek meg, mint mondjuk egy rovart, de jót nem tesznek, az biztos. Jó. Például ezt is meg tudhatnánk tanítani a gyerekeknek. Hát igen, már az iskolában egész kicsi korban áll, sőt az óvodában már érzékenyíteni. Azért sőt, igen. Jó, Gabriela, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Nagyon szívesen. Nagyon jól beszélgettünk szerintem. Ez egy hatalmas témakör, szóval rengeteget lehetne. Rengeteget. Lesz is belőle sorozat. Nagyon sok mindent még nem mondtam el. Nagyon sok mindenről nem beszéltünk, meg ugye ennek vannak különböző altémakörei az állatvédelemtől kezdve, nagyon sok mindenről lehetne itt beszélni. Tényleg most csak egy kicsit ilyen globálisan érintettük a problémát, igen. Meg egyáltalán, hogy foglalkozzunk vele, meg szóba hozzunk bizonyos dolgokat. Mindenképpen sorozat lesz, ha lesz kedved, akkor vedd úgy, hogy meg vagy hívva vendégnek mindenképpen. A későbbiek során is, úgyhogy még egyszer köszönöm, hogy eljöttél. Én is köszönöm. Önöknek pedig köszönöm a figyelmet, minden jót, viszontlátásra.